esik ki a versenyből, egyetlen egy esik már csak ki a versenyből. Na ezt kéne valahogy megoldani ügyesen. Lóri lett a kieső. Ja, még nem, menj tovább! Lóri, ne hallgass rám, ne haragudj, gyere! Most a Lóri, ezt én rontottam el, de remélem, hogy nem ezen múlott. Jó, most figyeljetek, csajok, most figyeljetek a végeredményre. Most látunk, az egy EB döntőnek megfelelő végeredmény. Utolsó körre csörgettünk, utolsó körre. Ez már taktika volt, ez már taktika. Ugye, ami pont, amiről az előbb beszéltem, hogy van, ahol csak az erő, itt viszont nagyon-nagyon a taktika dönt, és ezt a versenyt Ronja Binót nyerte. Gratulálunk, nagyon szép verseny volt. Sánta Blanka a második. Sánta Blanka a második, Gardi Dominika a harmadik, Réka a negyedik.